Nem villog kapcsolódott, ugye? Azért tudtam, hogy anya szörög, hogy legyen ilyen kép. Hogy mozog. Jó. De álmos vagyok? Viszket a szemet is, ugye? Beszélj vele, megismer a hangot, a csúnyokon. Hát szia! Szia Kriszti! Hát itt van a puci, nincs a ményi korong, nincsen semmi baj. Nincsen semmi baj. Nincsen semmi baj. Jön anyuci is mindjárt. Na, mi a baj? Hol? Mi is kellene? Mit szeretnél? Mit szeretnél? Mondja, kicsi. Mondja. Hopp-hopp. De van filmre. Na most már ne filmezz. Hogy kell kivenni? Na most egy kicsit trükkös. Most semmit kell ki rendes. Kezdted rázni aztán? Mi? Na most egy kicsit. Kicsi angyal. Kicsi angyal. Hát olyan szép. Olyan szép, hogy kicsi pislogó. Olyan kicsike, no. Attól félek, hogy nem is rajzol a súlya. Nem esik vissza a súly. Milyen szép hajacskája van valakinek. Milyen szép hajacskája van valakinek. Álmos vagy, ugye? Én is. No nem sírunk, nem. Szente Papa, Szente, itt van már az este.